Hát hogy az embernek félelmei legyenek, ugye ez egy természetes jelenség mai társadalomban, hogy az ember az fél a haláltól, de hogy ne csak a haláltól féljen, ezért kitalálnak mindenfélét, hogy az emberek féljenek. Mire gondolok? Hát mondjuk féljenek a bizonytalanságtól, a jövő bizonytalanságától. Ezért mit tudom én, mondjuk elkezdenek olyan filmeket csinálni, vagy elkezdtek, vagy olyan fejtegetéseket fejtegetnek különböző neves emberek, hogy mi lesz akkor, ha. Hát mi lesz akkor, hogyha mit tudom én, jön egy természeti katasztrófa, vagy netántán mit tudom én, egy meteor, vagy akármi. Az emberek jó része a fejlett társadalomban, ugye a fejlett társadalmat hol lehet területileg elhelyezni? Ugye Európa és Észak-Amerika, és ahol itt élnek az emberek, Európában vagy Észak-Amerikában, ott elérik az embereknél, hogy valami miatt aggódjanak, ha nem a gyerekük miatt, mert nincsen, akkor legyen valami aggodalmuk. Tudom, ijesztgetik őket ezzel, azzal, amazzal a hírekben, hát hogy aggódjanak. És egy probléma van ebben, hogy a félelem az a legnagyobb problémája az embernek. Tehát az akármilyen problémád lehet, a legnagyobb problémája az embernek minden esetben a félelem. Tehát hogyha jelen van az ember gondolataiban bármilyen szinten a félelem, bármilyen mértékben a félelem, akkor az a legnagyobb probléma. Mert a félelem az, ami igazából akadályozza az embereket abban, hogy kiteljesedjenek. Tehát sok ember azt gondolja, hogy akkor leszek boldog, ha szórakozok. Nem. Tudod, mikor lennél boldog? Ha semmitől nem félnél. Világos? Mondom, ha semmitől nem félnél. Az nem azt jelenti, hogy vannak olyan emberek, akik látszólag semmitől nem félnek, és vakmerőek. Azok csak látszólag semmitől nem félnek, ugyanis a következő történik. Belemennek olyan extrém helyzetekbe, amikor rájön a frász, a félelem, és az endorfin termel, és az neki egy olyan minta, mintha bekábítószerezne. Tehát nem kell kábítószer, meg nem kell alkohol, így van, hanem az endorfin az olyan hatást ér el, mint mondjuk egy kábítószer vagy egy dopping, vagy az alkohol, és az illető átéli azt az érzést, de a félelem miatt. Tehát ugye a félelem hatására, hogy a félelemmel szembe menjen az ember, van az endorfin termelés. Tehát az az ember, aki ilyen extrém helyzetekben ilyen félelmetes dolgokat csinál, az attól még fél, csak neki abból származóan
lesz egy jó érzése. Tehát nem így kellene elérni, hogy jó érzése legyen az embernek, hanem úgy, hogy ki kellene oltani a félelmeit. A legnagyobb problémánk tehát a félelem. Ha az ember nem félne, boldog lenne. És gondoljátok végig azt, hogy az embert körülveszik olyan emberek, nem azt mondom, hogy mindenki ilyen, de minden ötödik, aki leértékelőleg, tehát leértékeli azt, amit te csinálsz. Tehát a bolygón minden ötödik ember leértékelően néz más személyekre a környezetében. Na most, ha téged leértékeltek már életedben? Hogy érezted magad? Jó volt? Tehát mit idéztek elő a leértékeléssel? Gondold végig. Az, hogy te nem merjél valamit csinálni. Érted? Tehát kételyt ébresztettek benned. A kétség, a kételj pedig a félelemnek egy foka. Tehát amikor az embert leértékelik, akkor az a személy az tart attól, hogy azt megtegye, amit szeretne megtenni. Ez egy félelem. Tehát hogyha valamitől tartunk, akkor félünk tőle. Tehát hogyha például valaki mondjuk téged leértékel, és tudnád azt a helyzetet kezelni tökéletesen, akkor az nem lenne leértékelés, mert nem hatna rád az a dolog, mert tudod, hogy az, amit ő mond, az nem igaz. Tehát gondold végig, hogyha semmilyen félelem nem keletkezne az életedben, sehol, akkor hogy élnéd az életedet? Hogy éreznéd magadat? Így van. Tehát gondold végig, hogy vajon mennyire fontos az, tehát fontos-e az, hogy egy ember ne féljen. Ne az elnyomók ne féljenek, azok féljenek. A szociális személyek ne féljenek. Tehát aki képes az etikus cselekvésre, az ne féljen. Na most, mi kell ahhoz, hogy valaki ne féljen? Tudás, de mire? Tudás, de mire? Az ember és az élet működésére való tudás. Tehát ha ismered az életet és az ember működését, tehát az élet és az ember működését, akkor egy idő után el tudsz oda jutni, hogy ne félj semmitől. Miért nem? Tehát miért fél az ember? Mert nem tudja, hogy mi lesz. Nem tudja, hogy mi lesz. Azért fél. Tehát fél a bizonytalantól. És miért bizonytalan az embernek az életében a jövővel kapcsolatosan dolgok? Gondold végig. Tehát miért bizonytalan? Miért nem biztos? Mert hogy megéri egyáltalán. Nincs ide. Azért, mert nem tudja, hogy hogy működik az élet. Tehát nem tudja például azt, hogyha bizonyos dolgokat megteszek, betartok, akkor annak nem lehet negatív következménye.
és nem is lesz negatív következménye. Érthető ez? Ezt az emberek nem tudják, mert nem ismerik ezeket a szabályokat. Ha ismernéd az élet és az ember működésének tényleges részleteit, ha tudnád azt, hogy milyen cselekedetnek milyen következménye lehet, akkor nem lenne mitől félni. Vagy tényleg lenne mitől félni. Mert hogyha nem azt teszed, akkor tudnád előre, hogy most van mitől félnem. Érted? De hát a félés, hogy félünk, az nem egy jó érzés, nem? Egy normális ember az nem egy extrém sportot űző, aki élvezi, hogyha félhet. Egy normális ember az nem élvezi, ha félhet, nem? Te élvezted bármikor, hogy féltél? Én biztos nem. Az életedet úgy tudod élni, hogy válasz van arra, hogyha ezt teszem, akkor abból mi lesz, akkor mitől félsz? Akkor nem lesz mitől félni egy idő után, hogyha pontosan tudod, hogyha ezt teszem, akkor ennek mi lesz a következménye. Tehát az embernek nem lesz mitől félnie. Oké? Na most gondolj bele, van egy olyan, amitől gyakorlatilag minden ember félhetne. Az, hogy mi van akkor, hogyha elrendelik a világ végét. Hát ez nem a világ vége, hanem a mi világunknak a vége, mert csak a mi világunkra vonatkozik. Ettől igazából elég jogosan félhet nagyon sok ember, köztük mondjuk én is, nem? Na mi lenne, hogyha világ vége lenne? De én nem félek, még ettől sem, mert tudom, hogy nekem utána mi lesz. Tehát én azt is tudom, hogy akkor velem mi lesz, hogy lesz, mint lesz. Tehát gyakorlatilag az embernek nincs mitől félnie, hogyha azt az utat járja, amit most járnia kellene minden embernek. Tehát az azt jelenti, hogy van egy fő cél, és az összes cél azt a célt szolgálja. Tehát lehet neked mindenféle egyéb célod, csak legyen egy fő cél, és a céljaid azt a fő célt szolgálja. Ugyanis ha ez a fő cél nem valósul meg, akkor te hiába akarsz célokat, sose fogod jól érezni igazán magad a bőrödben. És mi ez a fő cél? Ezt most tőletek akarom hallani. Aranykor. Így van. Az aranykor azt jelenteni, hogy az emberek képesek az élethelyzeteiket helyesen kezelni. Képesek a problémáikat megelőzni. Ha netántán jönne egy probléma, akkor megoldani. Képesek a céljaikat megvalósítani. És képesek arra, hogy szeretetben, békében és boldogságban éljenek. Ez a fő cél. Mondom, mellette neked lehet sok célod, akármilyen céljaid, csak az a lényeg, hogy ennek a megvalósulását szolgálja. Valamilyen szinten. Érted? Ha nem tudod azt mondani, hogy annak a megvalósulását szolgálja az a cél, ami neked van, akkor azt változtasd meg, azt a célt. Mert ma mindenkinek ezt a célt kellene szolgálnia valamilyen szinten. Mert ha nem ezt a célt szolgáljuk, akkor jogosan félsz. Oké? De az emberek ezt a célt szolgálnák a céljaikkal, akkor nem lenne mitől félniük. Oké?
és ezt a nagy célt igazából mi tudjuk csak képviselni, mert itt van meg az a tudás ehhez, hogy ezt a célt el tudjuk érni, az emberiséggel el tudjuk érni.